Na, szevasztok, srácok, szevasztok, vakírók. Folytassuk akkor ezt a sztorit. Red Dead 1, ez a harmadik rész. Azt mondja, hogy kíváncsi voltam, most kiléptem úgy, hogy nem mentettem el, és kíváncsi voltam rá, hogy honnan fogja folytatni a játék. Hát most így ide rakott. Ugye ott hagytuk abba, hogy megmentettük ezt az Eli-t. Úgyhogy akkor most miből lehet választani? Abból lehet választani, hogy... Bonnie. Úgy tűnik. Lehet, hogy Armadillóban azért itt vannak még... Aha. Na nem baj, legyen Bonnie. Legyen Bonnie, aztán meglátjuk, hogy mit szeretne. Ha minden igaz, akkor minden küldetés után automatikusan elmenti. Jó lenne, mert csak úgy simán nem lehet menteni, vagy tábortüzet kell letenni, vagy vissza kell jönni abba a zöld kis házba, ami ott a minimapon van. A zené az marha jó, ami alatta megy. Talán még jobb is ez a zene, mint ami a Red Dead 2-ben volt. Bár abban is voltak jó zenék, de ennyire azt talán nem ütött. Ott is. Hát ez... Mr. Marston, I've been hearing about your plans. Have you, Miss McFarland? Yes, from Lee Johnson. To settle here and build a life for yourself. I'm afraid those aren't my plans. See, I already have a life. Well, I had one, and I'm trying to reclaim it. Or maybe what you could say is I had two, and I'm trying to end one of them so the other can survive. You do so love to talk in riddles, Mr. Marston. Do you do that, I wonder, as a substitute for having anything interesting to say? Probably, Miss McFarland. Oh, call me Bonnie, you fool. Call me Bonnie. Bonnie. Miss McFarland, I'm married. I have a son. I had a daughter, but she died. Years before that, I rode in a gang. We robbed banks, trains, held people ransom. We killed people we didn't like. Bill Williamson was in that gang. Now, if I don't capture my former brother in arms, great harm will befall my family. Now, I don't suppose any of this is very interesting to you, but I hope it explains why I wasn't so eager to talk about it. No, I do understand. I had no idea. You poor man. Even in this new country, memories don't really fade. My father was an illiterate Scot born on the boat into New York. He never saw his homeland, but to hear him talk about it, you'd imagine he only ever ate haggis and wore a kilt. And he hated the English for what they had done to his great-grandparents that he'd never met. People don't forget. Nothing gets forgiven. That's true, especially when it comes to money. And you know, even now, after all his labors, my father's debts are still terrible. I worry every day about us losing the ranch. It would kill him. My father died when I was 8 years old. His eyes were, well, let's just say he was blinded in a bar fight south of Chicago. My mother died during childbirth. She was a prostitute and he was her, well, I don't know what he was. So I was sent off to an orphanage and ran away and fell in with a gang. My word. What a difficult life you've lived. The leader of the gang taught me how to read, taught me how to see all that was good in the world. He was a great man in a way. But you killed people. Sure. And I've suffered for it. And that's the life I left, or tried to leave. Said too much, Bonnie.
I'm an uneducated killer, sent here to do all I can do well. Kill a man in cold blood so that another man may do his part to cut crime in an area, and a rich man can be elected governor on the back of these promises. Civilization is a truly beautiful thing, Mr. Marston. Listen, can you help me? Well, I can try. Meg kell ölni valakit? What do you need? Money? No, nothing so complicated. I need an extra hand to take out the herd to pasture. Sure. Point me in the right direction. Terelünk. Bonnie is jön? Jön hát. All right, let's head over to the cow pen. It's about time a budding farmer such as yourself learned how to herd cattle. Úgy néz ki, valami terelés lesz. Végre. Thank you for telling me all that back there. It must have been hard for you. I hope you understand now why I've been playing my cards somewhat close to my chest. I didn't know you had a wife and child. Then again, I don't think I ever asked. They're lucky to have a man like you. Good to see you, Miss McFarland. Easy now. Whoa there. Terelünk. Terelünk. És Herd the cows down the road. Pretend you know what you're doing. Look at the cowboy. See? mit csinálsz? You're on, you dumb heifers. Ain't that hard, is it? Go! Get right at them. Drive it this way. You're a rancher now, Marston. Yeah, there you go. Aj, de kár, hogy ez nincs benne a kettőben. Yeah. Nem túl nagy tehéncsorda, de én már ennyivel is beérném. Fogadjunk ti is, mi? Egy rancs, terelgesd a teheneket, menjél ki velük. Nem mondom, az is jó, hogy lövöldözzük az embereket, mint a gözű, de néha... Ti csináltátok azt, hogy csak ott ugye a sztoriba, a John Marstonnak a végén ott a rancs. És akkor szedheted össze a tojásokat, meg locsolod a veteményest, meg ilyesmi. Meg kitakarítod az istálót. És 2 órán keresztül ezt csináltam. Komolyan mondom. 2 órán keresztül. He's just showing off now. Keep going, Mr. Marston. Let's move this large herd out to the far pasture. És na nézzétek meg. És tereljük a teheneket. Tereljük a teheneket. Keep sweeping behind them. That way they'll stay together. Forward! Let's go! Ó, Istenem, de jó lenne. És ezt possiba csinálni, gondoljátok el. Let's go! Még vagy 2-3-szor ekkora csorda, és akkor el kéne terelni mondjuk a Valentineból le Blackwaterbe. És akkor mindenkinek lenne posztja. Ezt nagyon adnám. Ezt You're nagyon. not bad with the herd. Ranching might be your true calling, Mr. Marston. Either that, or you were a cow. Vérembe van a Thank tehénterelés. you, Miss McFarland. Bonnie, I'll see you Bonnie later. baby, I hát ne have work to viccelj do már. back at the ranch. Ó, de jó lenne. Na, azt mondja, hogy közben itt van nekünk valami új. Ugye Bonnie az egyik, igen, Marshall a második. Hát mi legyen, folytassuk Bonnie-val a dolgokat? Vagy menjünk? Folytassuk Bonnie-val, hát ő itt van a közelbe.
azt nem tudom, hogy láttátok-e, hogy új fegyverek elérhetőek, azt mondta itt az, amikor indult a játék. Majd megnézzük azt is. Nézzük, hogy Bonnie Babyvel mi újság. Jó volt ez a terelés. Fú, de jó lenne a kettőben. A rohadt életbe. Abban is volt egy ilyen birka tereléses di. Azt is John meg Arthur csinálta. Gondolom, hogy emlékeztek rá, na. De milyen jó lenne az online-ba betennének egy ilyet. Mi? Azt a rohadt. Persze, ugye ahhoz jó lenne egy kis rancs is, mert hát miért ne? Ugye, rengeteg veterán játékosnak annyi pénze van, meg aranya, hogy el se tudja költeni. Szó szerint nem tudja már költeni mire, mert már minden megvan. Ugye $1 millió, meg 1000 arany, meg stb. Hú, de jó lenne, meg lehetne venni egy ilyen rancsot, és akkor... Jaj. Jó, nem bírom ki, hogy ne nyűszítsek. Na, hát most... Mi van, Johnny? Na, jöjjek vissza délután 3-kor. Teára? Ja, nem, az 5-kor szokott lenni, igaz? Habár nem, amúgy az angolok azok mindig teáznak. Egy nap 25 tea. Mennyi az idő? Hát 3 óra, 5 perc múlva. Úgy, ilyen pontosnak kell lenni. Itt van valami bounty board, igen. Hát gondolom, hogy akkor ez ugyanaz lesz. A sheriff kitűzte ide. Ezt most megmész, mint aki jó végezte dolga, nem csinálta semmit. Aha. Oké, hát nézzük meg ki ez. Morris Sweet. Property destruction? Uha, valami... Elpusztított valamit. Tulajdon? Destruction? $20 élve, 10 holtan. Mi legyen? Csináljunk egy bounty-t. Nézzük meg, hogy mit mutat az ilyesmi. Mescaleróba látták utoljára a csávót. Fogalmam sincs, hogy hol van az a Mescaleró. Ez lenne az, ez. Itt volt a csorda, nem? Oké. Nézzük. Ha jól látom, itt fegyverkoszolódás nincs is. Ugye? Vagy volt? Hol volt? Weapons? Igen. Nincs. Nincs erő, távolság, tűzgyorsaság, újratöltési sebesség, illetve tárkapacitás, nincs hogy piszkolódás, vagy koszolódás. Na nem baj. Az az igazság, hogy most már, hogy ennyit játszottam vele, már kezd tetszeni. Persze végig ott van az emberben, hogy igen, a 2 az milyen jó, de ez is jó, az igazságban. Ez az itt? Hát nem, ez valami nyújtlő. Aha, megérkeztünk az utolsó ismert helyszínre, ahol... Hűha! Hiba történt. Hát, jelentsük. Persze, jelentsük. Hát srácok, hiba történt a játékba. Ezt direkt nem vágom ki innen, csak hogy lássátok, hogy hát azért ez... Na honnan folytatjuk akkor most? PlayStation 4 rendszer. Hát ez nem PlayStation 4, csak szólok. Azt mondja, hogy vásárolhatok és bérelhetek ilyen property-ket, az házat.
Szóval úgy tűnik, hogy folytatódik tovább a bounty. Csatlakozhatok valami horseshoe. Ja, hogy ott, ahol a patkó van, ott csatlakozhatok játékhoz. Hát most nem csatlakozunk játékhoz. A bounty-t kéne elkapni. Hát azt hittem, hogy azért konzolon nem lesz olyan, hogy kifagy a játék, de hát Rockstar Games! Gyerekek, Rockstar Games! Már nagyon csúnya gondolataim vannak a Rockstarról egyébként. Nagyon csúnyák. Nem mondom ki őket, de... Jaj, na mindegy, na. Hopp, itt van valaki. A holtan 10 dolcs. Hogy kapjam el élve? Nincs lasszó. Nincs lasszó, akkor hogy? Csak meg kéne pofozni? Hát. Vedd elő a vedd elő... És nem veszi. De mit csinál? Ott van a csávó, de hát hogy mit kéne vele csinálni? Mit kéne vele csinálni? Na jó, hát akkor halva is jól leszelte. Itt is van valami... Nem tudom mi ez. Hát nem tudom, hogy kéne akkor ezt elfogni, nincs lasszó. Igen, és mit csináljak? Ja, hogy csak bizonyítékot kell szerezni róla, és azt kell elvinni a marsalnak. Miféle bizonyít? Le kell fotózni? Mobillal csinálok róla egy selfie-t? Ja, nem a selfie-t, azt magammal csinálom. Mondjuk a kettőből tényleg lehet fotózkodni. Most hogy így. Uha. Mi van, gyökér? Aha, növekszik a dead eye is. Nálatok is van Dell a gyerekek. Na jó. Akkor... Hova visszük? Nem csak vissza McFarlanehez. Aha, jó. Azt nem látom igazából, hogy az életerő az hol mutatja, hogy nincs is életerő, csak így azért. Mi van akkor, hogyha lövök egy őzet? Na. És nem veszi elő a puskát, úgy veszi elő, hogy célzok. Tedd el? Nem teszed el. Akkor ne tedd el. Hát nem tudom, hogy ez hiba vajon. A pisztolyt azt se veszi elő. Csak ha célzok, oké. Aha. Szóval úgy tűnik, hogy itt csak így kiválasztom, hogy mi az, amit használni szeretnék, és aztán a... Mi ez? Aha. És aztán a... L2-re veszi elő, L1-re meg elteszi. Uri, na mindegy.
Azt nem tudom, most milyen bizonyítékot viszünk a sheriffnek. Viszont a Deadeye legalább fel van töltődve. Much appreciated. Hát íme, így néz ki egy bountizás a Red Dead 1-be. Foreman's Office Payroll. Nem tudom, mi ez a Foreman's. Megnézem. Oké. Na mennyi az idő? Lehet, Bonniehoz lehet menni? Igen, 5 óra van, jó. Csóroló, nagyon búsan állít. Nem tudom, lóval lehet bármit csinálni? Journal. Igen. Strangers. Hát én nem nagyon látok itt, hogy ló. Crimes. Outfits. Na, viszont valamiről volt szó, hogy valami kaptunk valami outfitet. Nem? Hogy csak a lehetőséget, hogy irány Bonnie. Ott az X. Well, hello, Mr. Marston. How are you? Well, Fine, hello. thank you. How are you? I'm fine, thank you. Did you meet my father? John Marston, this is my father, Drew McFarland. Pleasure to meet you, Mr. Marston. Please. So, my daughter informs me that you're here on some secret mission to remove some undesirables from the county. Something like that. I'm grateful for the hospitality, sir. Well, you know, we've lived here for 30 years now. Came here from the east. The land had never been settled. For 10 years, we fought the Indians. Tough men. Then we had outlaws, and we had drought, and we had smallpox, terrible winters, cholera. I buried more of my children than I raised. Sorry to hear that, sir. I've seen strong men wither and die under that unforgiving sun. That whole herds of cattle take sick and die. But I've never once doubted my life here. No, sir. When I hear about this so-called federal government sending out agents to covertly murder and control people, then I start to worry. I mean, yeah, all right, Williamson is a menace, and men like him are the plague. But isn't a government agent a worse menace? And all that symbolizes, I mean. You may be right, sir. Well, you're a brave man. You're always gonna be welcome here. But you tell your friends out east that we don't want to live like that out here. Sneaking around and spying and secret missions. It's preposterous. Trust me, sir. I agree with you. Good. Good. Well, we won't insult you any further. Come on, Bonnie, we got things to do. Mr. Marston, do you want to join us? It's Daddy's favorite pastime. Apart from political discourse, that is. What is? Breaking in horses. Ja. Come on. I hear you're a pretty decent rider. For a city dweller, that is. Lavakat törünk be. You're gonna need this, Uh-huh. Mr. Marston. Aha. Ez kellett volna bountyhoz, gondolom én. Ugye el Let's see lehetett if we volna can put that kapni. new lasso of yours to good use. That ranch hand said there's a pack of wild horses nearby. Csak kíváncsi vagyok, hogyha elkaptuk volna élve, akkor mi van? Akkor is valami bizonyíték, hogy elkaptuk élve? Na mindegy. Majd kiderítjük azt is. Turn it. Time to get busy. Come on! Na, mi van, Bonnie? Hát nem tudsz... You
You sure have some interesting theories on what the government's doing, sir. They ain't theories, Mr. Marston. I saw the telegram Marshall got from Blackwater. It ain't exactly a state secret who sent you. Well, is he wrong? I saw those men from the train. The government can go to hell if you ask me. Those sons of bitches would steal a coin off a dead man's eyes. Mr. Marston! He's right. Now, I don't know much about politics, Please, Paul, can we just enjoy but I the know ride? we're only as free as they say we are. Power's like a drink. The more you have, the more you want. And there's few men who can handle it. There's certain things in this country a woman could do much better if you ask me. I ain't gonna argue with that, Miss McFarland. Hát kéne állítani egy kicsit a kontrolleren, mert néha nagyon érzékenyen reagál. Majd megnézzük ezt is. Look at the hair, igen. Aha. There they are! Beauties! Come on, Mr. Marston! Rope one of them for me, Marston! Whoa there! Aha. Let's go. Throw that damn rope, Marston! You gonna use that rope or not? Fogtam valamit? Nem. Nem. Come on. Come on, don't be afraid of that asshole. Hold it there now. Aha, na megvan, igen. Oké, oké. Oké. Come on in, cowboy. Easy. You're doing Hold on. Take fine! it slow now. I got you now. Show me what you got, boy. That's it! Don't give up! Come on, let's go. Let's Hold see it it down. Mr. Marston! Relax now. Nearly there. You'll have this in no time! Here we go. Try not to spook him too Yeah. much! There you go. Nice done, boy. Na, sikerült. Milyen ló ez? A palúza. Mount up, Marston. You leave this one to me. Woo! I think that's enough activity for an old timer like me. I'll take this one back to the Már ne ranch. szaladj már, gyere már ide. Let's go. Come on, Mr. Marston! Let's rope another one! Még egyet, jó. We haven't got all day! Come on now. Easy. He's a frisky one! See what you can do! That's it! Lead with him! You're mine now. Whoa there! I got you. Come on, baby. Calm down. Easy there. I'm in trouble here. That's better. Az megvan. You're a Ez is regular megvan. Bronco buster, city boy! Bronco Nice Buster. work. I think that'll do it for today. Let's get back to the ranch. Come on, boys. Ezt a pejlovat akartam elkapni, de nem sikerült. Sötét pej. Come on. Nem baj. Már az is jó, hogy sikerült betörni ezt a kettőt. I like your father. I'm glad. He's quite a character. You have a good life here. The life I want. For me and my family, I mean. We don't have a lot anymore. You have enough. It's one that gets so many folks in trouble. It'll sap your spirit and make you poor, but it's straight and it's decent. There's no better night's sleep than after an honest day's work. It's no wonder you look so... Well done, Mr. Marston. These are fine horses. Hey, Bonnie. Amos was saying some horses been spotted somewhere outside of Armadillo. Let's go, Mr. Marston. We can really do with those horses. No rest for the wicked. Let's see if we can track down that other herd of horses. Még Tomorrow I'll teach you about rain. You never
never did tell me why you were never married. Aside from the snobbery, that is. You sure ask a lot. I'm just surprised, that's all. You must have been quite a catch. The fact that you're talking in the past says it all. No, that's not what I mean. You must have had some suitors, that's all I'm saying. Some, I suppose. Here and there. A ranch in the middle of Hennigan's Stead ain't really the place to find a husband. Amos, he's a little, well, you know, countrified. Where'd you get your airs and graces, Miss McFarland? From a couple of cheap governesses Paul hired to save us from being savages. Sebességgel vágta, ez most nem fogy, mert most követi ugye a csajt. And after my brother left, it was up to me to become the man of the ranch. He'd never admit it, but my pa's a lot frailer than he looks. You're worth two of any man I know, miss. I'll try to take that as a compliment. In many ways, my wife is kind of like you, Miss McFarland. Is that so? She's always been a woman in a man's world. You don't talk about her very much. Looks like the ranch hand's up ahead. Na most mit fogunk csinálni? Megint terelünk valamit? Let's drive them up the canyon, where it narrows. We'll trap them there. Na? Úgy tűnik most lovakat fogunk el. Jaj, de jó. Jaj, de jó. Wait for my signal, and don't let those horses out of your sight. Right you are, miss. Easy. Slow it up now. Aha, kanyon felé kell terelni. Come on, come on, come on. Stay together, you dumb animals. Come on, let's go, let's go. Yeah. Move, move. Ajjaj, pont a szikla fel... Jaj, Istenem. Hey. Come on. Let's go. Ja. Move. Come on. Slow down. Forward. Yeah. Whoa, whoa. Ez az jó, gyerekek. Ez nagyon jó. Miért nincs benne ez a kettőbe? Nem baj, hát az egybe benne van. Looks like you got the lot of them. What magnificent animals they are. Vajon akkor gondolom magamnak is tudnék így lovat keríteni, igaz? Take them down and bring them back. Get after him. Ja, hogy el kell kapni a lovat. Let's go. Yeah. Let's go. Ajjaj, hát ez már ki van fáradva. I got you. Nearly there. God damn it. That's it. Come on, come on, come on. Meg vagy meg? Nem vagy meg? Come on, nearly got you. Nem lehet nyugtatni, csak
Meg kell várni, míg magától. Aha. Ő is szép paci. Azt nem tudom, vajon itt is lesz ilyen bonding, akkor így össze cimbiskedünk a lóval. Meglátjuk ezt is. Thanks for your help today, Mr. Marston. We got some fine horses. You know, why don't you keep that stallion as your own, as a thank you from all of us? Thank you, ma'am. He's a fine animal. Feketéket jobban csípem. Igen, és akkor most? Nagyon becsületes csávók vagyunk. Kéne rá nyereg, nem? Csak így szőrén. Azt mondja, hogy vannak új cuccok a boltba, amiket meg tudunk venni. Megint lőnek valahol. Most előveszi a puskát. Ez ilyen céllövészet? Ah, azaz. Na, gyere, na, gyere te. $12? How can I refuse a challenge like that? A 3 madarat kell előni. Oké. Okay. De nem bír oda fölnézni. Ó, Istenkém. Nem bír odáig fölnézni. Nincsen dedája. Keep practicing. You'll get there eventually. Ain't that something? All right, Hát ez nem volt túl nehéz. Nagyon gyorsan lefogy az a dedály. Na jó, mindegy. Most hol a ló? Eddig volt lovam? Ja, itt jön. Hát nem tudom, cuki ez is, de most mit csináljuk vele? Nem lehet átrakni a nyerget rá, igaz? Weapons out... Hát én nem tudom. Nincs lómenü. Itt aztán végképp nem lesz. Itt miért lenne? Nincs olyan game. Nem. Na jó, hát majd kiderül, hogy mit kéne ezzel a lóval csinálni. Oké. Igen. Hát, na mi legyen? Nézzük tovább ennek a dokinak a izét. Van valami kiadó. Vigyó. Hát bérelni kéne. Ott egy... Nézzük meg ezt a bérleményt, és akkor ott majd fölveszünk. Ó, van még idő, fölveszünk egy küldőt. Most a másik lóval mi van? Na mindegy, annyira nem tetszett az. Szép fekete ló kell.
Mi legyen a Marshall? Legyen inkább az a V betű, W. Ja nem, mert azról volt szó, hogy meg kéne nézni azt a X-et. Na nézzük, hogy mit történik itt. És hogy menjek oda föl. Hát akkor gondolom, hogy kocsmába kell. Inni lehet egyet? Na nézzük. Hé, gyere ide. Nem lehet? Have a drink. De lehet. Egy ennyi. Mit iszunk? Gint? Mit mondott? Egy elég lesz. Jó, elég lesz. Kicsit lassú ez az animáció. $50, jó. Igen, és akkor ez itt az. Change outfits, hoppá. Azt mondja, igen, igen. Hát az a 2 van csak. Megnézzük azt, hogy néz ki a zsugás. Nézzük meg. Use now. Hűha. Hát, érdekes. Mi? Jó lesz a másik. Ez. Azaz. Jó, és akkor itt lehet mentet. Akkor csináljunk egy mentést, azaz. Feküdj le puskával, mert lasszóval az oldaladon, úgy a legjobb aludni. Just, ja, arra mentsére. Van még idő, úgyhogy akkor nézzünk meg ezt a... Elfelejtettem, hogy hívták ezt a dokit. Annak a Snake Oil árusnak a... Vini? Vagy valami ilyesmi volt. Szóval azt nézzük meg. Itt van Vini. You shall not give false testimony. And I can tell you with no uncertainty that miracle cures are no laughing matter. I bid you good day, sir. Oh, Mr. Marston, good to see you. How have you been keeping? I'm well, Mr. West Dickens. Nigel West Dickens of East Cheap, London, New Waverly, New York, and Armadillo, New Austin. At your service. At my service. At everyone's service. At the service of science, of knowledge, of life. How are your wounds? Much, much better. But then they would be. Would be? I know a cure for all ailments, Mr. Marston. Ah, I'm sure you do. And I'm sure for just $2 an ounce, I could live forever. Oh, but for you, sir, I do a bulk discount rate of $1.95 an ounce. As long as you buy 100 ounces or more. That's a lot of immortality. Give it up, old man. That's Mr. West Dickens to you, boy. Give it up, old man. Listen, Marston, I'm broke, but this stuff is good. It works. I need a healthy young man like you. Come along, let's ride over to my newest customer at Ridgewood, and I'll explain while we go. Okay.
Nagy kók lehet ez is. Olyasmi lehet, mint a lombágós szerintem. Vezessek megint én, mi? Na. Akkor mégiscsak lehet itt lovaskocsitól kezdve mindenféléket vezetni. Ember túl korán ül rá, akkor nem. And I about you, John Marston. Hoodwinking the weak, gullible out of their hard-earned money. My dear boy, it is you who is gullible, if I may be so bold, for heeding such ill-informed scuttlebutt. You're as full of wind as a horse with the colic. I have been blessed with the gift of language, and for that I will not apologize. But the West Dickens elixirs speak for themselves. My thousands of happy customers attest to that. Those men trying to kill you didn't look so happy. Skepticism is the bastard child of progress, John. Knowledge makes a fool into a doubting Thomas. It's the cross I bear as a pioneer in the fields of commerce and medical research. You seem to be mistaking me for an idiot. My tonic cures all known ailments, that I can guarantee you. But, for the sake of argument, even if it didn't, surely there is still value in kétvarjú, ez nem is, ez a helység neve, jó van. If my tonic is such a sham, how do you explain the fine battle in which you find me? Last time you saw me, I was knocking at death's door. You should thank the doctor for that. And I reckon you were acting it up worse than it was. Act I can, John. A more convincing Othello there has never been. And so shall you, a fair Iago or Cassio make. I don't like the sound of this. Showmanship, John. The flourish, the bow. We are operating in a competitive marketplace. Our product must stand out. And how does this involve me? We're going to use your God-given talents to our advantage. I'm really starting to regret I'll drop this. you off at the outskirts of Ridgewood. That way, it won't look like we came together. Once I'm set up, saunter nonchalantly into the crowd that is sure to be forming. Eventually, I will call you up to try my tonic. After extolling the virtues, I will have you perform a few feats of wonder to amaze and impress the paying public. Such as? Oh, nothing out of the ordinary for a man in your line of work, I assure you. So it is all a sham. No, just a little innocent ballyhoo to grease the wheels of enterprise, that's all. Do you think that buxom young girl you see on the Voyage camera posters knows the first thing about photography? Advertising, my boy, is the future. You'd best be a man of your word. Főleg, ha mosóport akarsz eladni. You hop out here, John. Follow me in on foot. Gyalog menjek utána, jó. I'll see you there. Be ready to enchant the crowd. Húha, West Dickens show. Na fussál, Johnny. Szerintem ezt meg kell menteni, mert tuti, hogy ki akarják majd nyírni. Az öreg csalót. Friends! Hard-working souls of Cholla Springs, gather round, gather round. Do you suffer from rheumatism, lumbago, acute chronic sciatic, neurologic or inflammatory pain? Well, I represent the only company that makes the genuine article that cures headaches, neuralgia, earache, toothaches, backache, swelling, sprains, sore chests, swelling of the throats, contracted cords and muscles, anxieties and ravaged nerves, stiff joints, wrenches, dislocations, cuts and bruises, and it adds vitality and vigor to the healthy man. But can you prove it, old man? Oh, I'm sure there's some customer here who could
prove the qualities of its by... Take a drink right now. You, sir, come up here. Step right up. Hát na, hogy nekünk kell megkóstolni. That's the spirit. Ladies and gentlemen, pay close attention. This poor, wretched volunteer, entirely unknown to me, will demonstrate the effects of Dr. West Dickens' own patent tonic. Be you a cowpoke or athlete, this miraculous elixir developed with the wisdom of the East keeps the muscles supple and relaxes the cords. It loosens the joints and gives a feeling of youth and vigor to the whole system. Not possible, I hear you say. Well, doubt no longer. Faith can move mountains, but I ask not for faith. I am a man of science, and today science will be vindicated. Your eyesight is greatly improved. Is that not so, friend? If you say so. That's right, it is. You heard him. What a good sport you are, sir. Now, gaze over yonder at that porch. If you squint, you may just be able to make out the skull that's hanging there. Go ahead, friend. Shoot that skull and demonstrate the miraculous eyesight you now possess. Akkor ez lesz a Dead Eye? Hát nem. Remarkable! The eyesight of an eagle. Kicsit nehéz. Imbibing Dr. West Dickens' Nagyon own furcsa az irányítás. Anybody can make that shot. This man is a fraud. If your eye's so damn sharp, why don't you try shooting my hat out of the air? My friends, our test case has been challenged to shoot a gentleman's hat out of the sky above our heads. You can fool these people, but you ain't fooling me. Na, földobja a kalapját. Let's just see how sharp you is with a moving target. Hát ez nem tudom, hogy sikerül-e. Steady yourself, stranger. You can look. Go home! Ó, na végre van rendes Dead Eye. Behold the power of the elixir, plucked out of the sky. Hey! Hey! What? You think you can put a hole in a man's hat and just walk away, do you? Na, ezzel bunyózni is kell. Come on! Are you a man or not? A challenge of battle has been offered to our volunteer. Look at him! The tonic is coursing through his veins! És hogy kell ütni? R2. Aha, így. Megvan, megvan. Get off of me, you son of a bitch! Na, mi van? Mi van, Rigó? There it is! Skeptics and dissenters, Kemény Rigó. irrefutable proof! Do not let this opportunity pass you by! Hát, van egy olyan érzés, hogy ezt még le is kell lőni. Watch out! He's got a gun! Who the hell do you think you are? You ain't leaving here alive! Marvelous shot, dear boy! Mi? The kind of deadly accuracy that can only be afforded by the West Dickens elixir. Come, I have plenty for all. Csóró gyereket megaláztuk, megvertük, meg még kezét is szétlőttük. Jó fejek vagyunk. Hú, az öreg csaló meg eladja ezért. No harm in trying one bottle, I suppose. Well, I think that went kind of well, don't you? I'm just glad that my normal job involves either chasing after cattle or murderers. Not the likes of you, mister. Don't be like that. Now, if you'll excuse me, I'd like to say my goodbyes, head on back to the real world. Wait, sir. I've been thinking about your predicament, and I think I may have an idea. I've been thinking I could be your cunning Odysseus. Beware of the Greeks bearing gifts, sir. Williamson had better beware. We will make them into Trojans. I don't rightly get you. I want you to go and see my old friend Seth. He can come across as a little curious, but I'm sure you two will get on.
He's most often found at Coots Chapel. He's very devout. Why see him? Because between him and me, we can get those gates to open for you, and you can walk right in, just like in Homer's great Trojan yarn! Tényleg mit is megtenné, nem? Nos, srácok, egyelőre itt a vége. Iratkozzatok föl, meg lájkoljátok, ha tetszett. Aztán legközelebb találkozunk, innen folytatjuk tovább. Éljenek a csajok meg a rock and roll. Szevasztok!